Nézzük a legviccesebb pletykát, amit hallottunk magunkról. Ja. Én kezdem, jó? Na. Annyira érdekelt, hogy mit gondolnak rólunk, hogy rámentem a Redditre, és megnéztem, hogy mit mondanak rólunk az emberek. Hát, némelyiktől így néztem, tényleg. De volt egy, ami kifejezetten megkapta a szememet, azt írja, hogy ő egy dabasi lakos, és hogy téged, meg engem látod, hogy én milyen bunkó vagyok, és hogy te pedig mindig nőket nézel, és hogy őt is bámultad a spárba, a sorba, az közben nem is járunk a spárba! Életemben az iszlám, mert tudjátok, hányszor voltam a spárba? Csak egyszer, és csak nem régóta tudod, de... Igen, és egyszer, és csak azért, mert semmi nem volt nyitva, és ott tudtam megvenni. És az a Reddit volt már 3 Igen, éve. már vagy 3 éve. És a második, hogy mindenki azt hisz a kommentban, hogy te vagy a főnök, és te hordod a nadrág a kapcsolatban, és van nagyon vicces, tényleg. Miért vicces? Hát ez így van. Ha? Hát én vagyok a főnök. Jó.